Welcome to another YouTube video, guys. My name is Green Crystal, and that is my partner, Dobu. Welcome, Dobu. Sziasztok! Itt most az fog történni, hogy 4 idióta megpróbál rajzolni Microsoft Paint-tel. És itt most az lesz, hogy kapni fogunk kedves Tibor Green Crystal úrtól referenciaképet, és egy challenge keretében nekünk azt le kell rajzolni Paint-en. Ki lesz pörgetve egy csodálatos kerék által, hogy ki milyen challenge-et kap. Lesz két szóló challenge, és lesz 2 páros challenge. Szóval én amondó vagyok, Tibor, hogy pörgesd meg a kereket. Inverted. Úgy vannak invertálva, vagy mondjuk van egy kék rajz, invertálva az piros. És akkor megkapja a pirosat, és ami piros, azt neki kéken kell lerajzolni. Mi hangzik legjobban? Mit szeretnél? Legjobban? Semmelyiket. Only shapes. Ez pixel art lesz! Ez az! Ujjaj. Ám legyen. Ez shape, ez... Ne már! Az a helyzet, hogy én balkezes vagyok. És jobb kézzel kell rajzolnom, és Van egy sejtésem, hogy a One Line-t kapod. De az az úgy izgi? Azt én adnám. Jó van, ez bunda, Tibor, ez bunda volt. Milyen szépen a közepén ki lett pörgetve a One Line. Használhatok benne színeket, vagy így tényleg csak lenyomom az egeret, és aztán úgy ahogy. Lenyomod az egeret meg minden, és utána színezed. És akkor azt csináltam, hogy utólag színezed? Hogy húzom a vonalat, egyszer felengedem az egeret, de ugyanott folytatom, mint ahol abba hagytam a vonalat. Szerintem azt megengedhetjük. Igen. Ja. Felkészülni. Start. Próbáljam eldönteni, hogy most akkor ez... Anyád, azt a rohadt! Az aztán konna. Nem kéne mindent egy vastagságú line-on megoldani. Milyen jó dolga annak, aki használhat vonalvastagságot. Mert? Hát egy vonalal egy vastagság jár. Tényleg. Hogy rajzoljunk professzionálisan téli szalámit? Hát ügyesen. Tutoriál. Megcsináltuk a kört, ügyeljünk arra, hogy az ügyetlenebbik kezünket használjuk, és akkor csináljuk meg a hosszú részét. Csináljunk egy csomót a végére, és elő is állt a téli szalámi. Jó étvágyat kívánok! Jaj, ne, hát a késnek kellett volna. Az úgy vicces lesz. Old meg, Dobó, gyerünk! Jaj, de a kés az gyönyörű lett, azt a mindenit. Ilyen szép az enyém is. Na ez egy vágó, ez egy vágódeszka volt, ami beleglitchelt a késbe. Én meg itt körbeautózom a vágódeszkát, meg a szalámit. Nem létező íveket körbeautózza! Hát körbeautózza! Az egy hagyma! Jé! De ezek mik ez, ilyen paradicsomok, vagy ilyen csigák, vagy cukrok, vagy mik azok ott a pohár mellett? Ne engem kérdezz, mert én 2 Paradicsomok, vagy csigák? Legyen gumicukor, jó? Na, ezt csillbe vagy. Dani megtalálta az ő komfort elfoglaltságát, a pixel artot. Dani megtalálta a lelki békét. Koncentrálak, ti kutyák. Jó, oké. Fél perc van hátra a játékidőből, hölgyeim és uraim, nagyon komoly dolog. Szobó! Jól van. 3, Jó, 2, 1, letelt az idő. Jó lesz így. Jó, én kezdtem szerintem. Jó, rendben, akkor Tibor, amúgy... neked volt az invertált, igen. Tehát nézzük. Ne nézzétek, de amúgy szerintem jó lett, hogy beleraktam a kreativitást. Anyás! Anyád, ez menő lett. Szégyellem magam, nem akarom beküldeni. Én is! Nézzük pixel art. Pixel art? A pixel art. A pixel art. Nem látod, szép Ja, pixeles. amúgy igen, pixel art, ja. Amúgy, ja. Ja. Na jó. Nem jó, már nem jó. Enyém az ilyen ocsmány. Szenvedtem egy szoros deszkával. 10 percen át. Na jó, jobbkezes deszka. csoda.
Ez igen. Ez ritka szar! A csillagok a kedvenceim, ilyen jó zsidóság. Adom, na nézzük, dobó. Na figyelj, toppergés, pum. Oh! Amúgy! Szóval a vonalú Rohadt! Vagy mi van egy lánynak? pirossal jelöltem a kezdést, az a barna köcsögnek a teteje, és a vége az meg ott a képernyő bal oldalán az a horizontális vonal. Forri azt a büdös! Round 2. Shuffle reference, az mi várja? Elfogadom. Az micsoda? Ilyen Ilyen összekavarodott wave kép. effektet, vagy mi a szart rátettem a képre, és szarabbul néz ki, tehát... ez No tényleg way az- blur. Ez az lesz! Nem, ez nem lesz ez. Elviszem el. Na jó, hát- Enyém a shape. Nagyon jó. Akkor Only Shapes és Google Images dobónak. Jó, adom. Fight. Ne bassz, hogy a Paint ilyen fors. Nem tudod kezeli az beilleszteni. alfát. Óta. Ez egy picit bonyolultabb Jó. lesz, mint ahogy gondoltam. Bro, ez micsoda? Van még. Nagyon jó. Annyira szara ilyen blurred szar kaptam, de amúgy végül is saját kreativitás, de... Eddig nekem csak referenciás változtatós volt. Akkor a kurva anyád. Neked is. Hidd azon jobb dolgod van, nekem Google képeket kell rakosgatnom. Az jobb még orra! Szerintem, hogyha ránéznél a képemre, szerintem annyira hálás lennél, hogy nem ezt kaptad. Az lesz a gond az egészen, hogy hát igen. Legyen olyan hatalmas nagy hiba. Kitakarja a hegyet. Csorocsiga! De! Van csiga! Van! Basszus, tényleg ott egy csiga. Jézus! Hol van csiga? Az a kalandra felből a csiga, mi a fasz? Nekem shuffled az image és nem tűnik fel nektek? Nagyon jó, nem fognak lelkezni, és akkor tudjuk le ezt a hülye libát. Vannak a lelkező mik? Gombák. Ne is Lesz neki. Ja baszki, neki blurred, úristen! Oké. megszoktuk. Ezt is. Mennyi időnk van még amúgy? 15 perc. 15? Igen. 12 van nálam. What the f... 40-ig, azt mondtuk, hogy 40-ig. Más az időzóna, más az időzóna. Jó. Oké. Én megint a saját stílusomat előszedtem. Ez jól indul, ugye? Ez nagyon jól indul. Azt a rohadt! nagyon Ez menő, nagyon de. jó. Nekem És neked vagy össze volt shuffle-ölve. Ja, Neked rohadt jó! Amúgy Azt igen. a büdös. menő lett. Boom. Boom! Jó! Jó! Nagyon jó! Erős. Nagyon jó, az a Tiri Ninja Techno és a szívecskével nagyon menő. Rajz 2.png. Tessék. Csak sépek. Amúgy ez se Jó. rossz, ez tetszik. Na jó, hát akkor én is bekérem az én csoda alkotásomat a Google képekkel. Azt a rohadt! Mi a szar az a gúzgúzdás izé? Ákában, mi a fasz? Egy olyan 10 perc szünet. Reklámszünet, a reklám után várjuk Önöket vissza. Így van, a reklámban pedig nem másról lesz szó, mint a kunfoglaló... Na jó, nem. Na jó! Raid Shadow Legends. Let's go! Oké, let's go. Ojjoj. És a kommunikáció! Tehát egyik kap egy referenciát, amit el kell magyarázni a másiknak, aki meg rajzol. Na mit kapunk, dobó? Ne a half time swap. Jaj, ne! Half reference drawing lesz. Hát figyelj, szerintem már ez bejött ma egyszer, halftime swap lesz. Ez az lesz, ne! Nézd meg! Menjen! Az meg az lesz, hogy félidőben kell egymásra cserélni a paintes képet, amikor megáll az idő, és akkor folytatni kell a másikét.
Szia, rég beszéltünk. Ja, nagyon rég beszéltünk. Ki kezdte? Hát, nem tudom igazából, de hogy... Kezdte, én azt Jó. mondom, hogy kezdte. Vagy arról beszéltünk, hogy mit rajzolok meg, vagy nem? Szerintem nem. Jó. Azt mondta Tibor, hogy nem. Oké, akkor nem beszéljük. Ilyen random dolgokról. Mhm. És neked mi a politikai nézőpontod? Nekem a politikai nézőpontom az az, hogy Mi a fene? Mi a fasz? ahogy Dani megnyitotta a fényt, így a laptop akkorát villant mögöttem, azt hittem villámlik. Ja, ezek az ilyen dolgok. Ezek az ilyen dolgok, meg az izék, basszus, hú. Basszus, beküldtem programozó kurzusos csoportba, hogy leírtad ilyen aranyköpésnél. Igen, ez a... arra kérlek téged, hogy fejezd be a megkezdett munkámat, az ital receptje a következő. 1 liter vigyó, meg 2 dekagram ezt tedd bele egy csomag, hogy is hívják be, amit végül verj össze 1 kiló, mit tudom én mivel. Végül pedig csinálj egy heti neti teretató valáj tátülidét. Na és mit mondtak rá? Semmit. Na jó. Akkor Na jó. szerintem küldöm. Szélesség 1920. Következő. Magasság 1024. De bajba leszek veled, Dani. És nem nézhetem, hogy mit rajzolsz. Mennyire tudsz embert rajzolni? Embert kell rajzolnom? Embert kell Nagyon rajzolnod. jól tudok embert rajzolni. Tehát közép bal oldal, gyerek. Közép bal oldalra rajzolnod kell egy kisgyereket. Fekete? Amúgy Banksy csinálta ezt a alkotást. Na, visszatérve a dologra. Nagyon jó információ volt, Igor. Túlságosan. Ez egy ilyen nagy bazi fegyvert a kezébe, a kisgyerek kezébe. Tehát gyakorlatilag akkora legyen a fegyver, mint a gyerek. És így Tibor. ilyen felfelé tartja. Tibor, miért pont egy minigán? Felfelé! Én meg elkezdtem másik... Jobb felé tartja, ilyen 30 fokos szögben felfelé. 30 fokos. Jó, oké. De ez csak a bal oldal. Ez csak a 25 percünk van. Basszus telefon. Mindjárt jövök. Ne, Tibor. Igen, utána. Piros, Utána. narancs, Szia! Kezdheted a játékot. Utána. sárga, Sárga, Utána. zöld. zöld, Jó, oké, jó. Ügyes Jó, vagyok. nagyon jó. Szügyes vagy, Dani. Tehát ázsiai kisgyerek megvan? Kisgyerek, az még csak a lábam meg. Na, minigán csináltam. akkor rajzold le militári ruhában, ez fekete-fehérben kell rajzolnod a fegyvert, meg a kisgyereket. A többit majd színesben kell rajzolnod a gyerekmunkákat. Aki csinált ezt a képet, biztos, hogy elmaradjon. De így full a sarokba? Jó az hát nem a sarokban, hát saroktól lejjebb, tehát hogy látszódjon teljesen az a nap, csak a sarokban legyen. Mondom, legyenek sugarai. Igen, legyenek sugarai, mosolyogjon. Jól állunk időben, Dani, 16 perc telt el még csak. Akkor újra rajzom a kisgyereket. Jó. Biztos, hogy nem úgy néz ki amúgy. Hogy érted, hogy biztos, hogy nem úgy néz ki? Nem tudsz ázsiai kisgyereket szemei? rajzolni? Ázsiai? Igen. A büdös Tibor. Mit rajzoltál? Dobónak mennyi munkája lesz a videóvágással? Kilépés. tessék, Ki szeretnék lépni? tessék, Kilépés. biztos ki akarsz lépni? Aha. Biztos ki akarsz lépni? Jó, kész. Kész? Készen van. Mondjuk Jó, ezt késznek? Jó. Kész. Akarom tudni, hogy a többiek mit csinálnak, de basszus nem tudhatom. Egyszer rendeltünk egy ilyen helyről, és fuha, több volt, vagy ilyen 5-ször a köret, mint maga a lényeg, és amikor rizs volt, adtak egy vödör rizst, és 2 kis szelet húst, és tele volt az a ételhordó, ami egy ilyen vödör nagyságú volt, a rizssel. Nem tudtunk vele mit kezdeni, és már elkezdtük így gyűjteni, hogy na ezzel mit kezdjünk. Volt vagy két ilyen doboz rizsünk tele. Szegény ember olyan dagadt. Melyik dagadtad Darth Vader? Darth Vader? Vagy mi?
Deadpool! Na mi? Mi? Én Darth Vader-t látok a képen. Én Deadpool? Az gond. De várja, neked Darth Mi? Vader van, és azért van itt a halálcsillag, meg minden? Igen. Nem már! Bármi, de... Ne, én Deadpoolt kaptam! Ja! Nem az volt, hogy ugyanazt a képet kapjuk? Szerintem ezért nem beszéltünk a rajzról. Letelt. Jó. George, ezt itt. Nem baj, nem fog szólni senki. Nem fog Jó, szólni senki, lementjük. abszolút nem egy videóra. Tehát nekünk ez volt a... Töltsd be. Azt A a... referencia. Jó, tessék, itt van. Amúgy, Jé! Amúgy amúgy adom. Nekem tetszik. Dobu az Darth Vader eset kapott, szóval elkezdte ezt, ott van halálcsillag, minden. Én ugyanezt kaptam, csak Deadpool-lal. És az meg... ilyen. Szóval itt szépen merge-öltük a kettőt. Ez komoly lett. Ezt adom. Gyerünk, de imádkozunk a half referencért. Ja, nem, Azaz. Nem, Az olyan, hogy a referencia a splitelve van. Te megkapod az egyik felét, én megkapom a másik felét. És akkor azt kell megcsinálnunk, és majd összerakjuk egymás mellé a két képet. Jó, Dobó, Oké. a miénk olyan, hogy kapok én is 2 referenciát, te is kapsz 2 referenciát, és egyesítenünk kell a 2 referenciát egy képé. Tehát mind a kettőnknek lesz egy-egy kép. Már még Elkészítünk. egyszer. Szia, rég beszéltünk. Szia, rég beszélünk. Akkor most még egyszer mit csinálunk? Tehát, hogy most... Tehát kaptál 2 képet. Te is ugyanezt a 2 képet kaptad. Én is ugyanezt a 2-t Igen. kaptam, és ezt a 2 képet mergelni kell. Tehát meg kell jelennie ennek is a jellemzőinek, meg annak is a jellemzőinek. És akkor én is csinálok egy ilyen képet, meg te is? Igen. Értem, jó. És akkor nálunk hogy lesz ez a csapatmunka, vagy ez a csapat jelleg, hogy jelenik meg nálunk amúgy, vagy így, hogy... Itt gyakorlatilag sehogy. Ja, értem, az jó. Jó, kérte, nagyon jó ötletem. Én arra gondoltam, hogy a 2 szerepét tehát az embernek meg a fiúnak, nem tudom, hogy hívják, Pokémonos srácnak, Aha. a szerepét felcserélem, meg a nőnek, meg a Pikachu-nak is. Te se néztél Pokémont, ugye? Nem, ötletem nincs, hogy mik történnek itt. Jó, nézd se. Tudod, miért legnagyobb bajom? Basszus, kitöltöttem feketével. Hogyan rajzoljunk Pikachu-t? Na, boldog karácsony. Jézusom, Dobónak olyan cringe dolgot kell kivágnia a felvételemből, hogy az valami hihetetlen. Mennyire cringe. 10-es skálán? 10-es. Dobó csak megérti. Vagy lenémítja, és akkor ilyen speed drawing. De a és akkor hang ilyen- vagy... A hang. Úristen a kutyád. De miért ilyen nyöszörgős? Nagyon nyöszörgős. Meg ki akar menni, és nem viszem ki, mert most itt... Most ezt kell csinálnom, meg minden, azt így idegesít, meg nem bír, mert ha ki is viszem, akkor meg el akar szokni. Meg hogy, de hogy ki, mondjuk most... valamikor Ilyen én most hűtlen ezt nem kutyád akar, van. Fogd már be a szád. Így is akkor egy ilyen... Vannak bombák még. Ja, gombák. Úristen, már azt értettem, hogy bombák. Mondom, mi van? Bomba. Bomba! Méretarányok szörnyűek, de amúgy kurva cuki. Kicsit hülye lett a macska. Én amúgy meg vagyok. Jó, és úgy, hogy én először? Hát igen, mert te voltál először kipörgetve. Nem biztos, hogy megvan a teljes referencia. Itt van, amit én csináltam. Kicsit szarak a méretarányok, de szerintem nagyon jó lett. És akkor egyesítve? Így néz ki. El tudom képzelni. Jó lenne találtátok. De várjál, ott a macska, oké, hülye vagyok. Köszönjük. Na, ez volt a 2 referenciánk. Dobó, te...
Morcos házaspár és Ash és Pikachu. Nagyon jó. Igen, Ashnek hívják? Igen. Tudtam, Dobó, hogy valakit meg fogunk ezzel sérteni, amit csinálunk. Mert... Igen. Hát, Pokémonos srác. ez van. Én akkor beküldöm az enyémet. Jó. Na. A ház. A ház meg a... Aha. Igen. Hogyanítsd össze a szemedet, azt észreveszed, na. Jó, amúgy, ez tök jó. Amúgy menő, nagyon adom. Dobó. Egy picit máshogy interpretálni a dolgokat. Nagyon jó. Akkor majd a nézők eldöntik, hogy ki lett a jobb. Szóval ez lett volna így. Egy dolgot megtanultunk, én nem tudok paintben rajzolni, Dani nem tud paintben rajzolni, Dobó tud valamit csinálni paintben, és Tibor egy mester paintben. De ez nem a pént adja amúgy. Ja. Az egér. Nem ismerik eléggé a saját egerünket. És jobban megismertük. Ez a nap tanulsága. Zöld az ég, és lehet kék a fű. Nekem mindegy, hisz végül is így gyönyörű. A Tévedés néha jó. Tudod, Amerikába is így jutott el az a hajó. Hello arcok! Szia! Bocsánat a nagy várakoztatásért, mi történt? Basszus, Röviden, csak alap. Csak alapba? Ja, nem kell a nagy cuccot, csak hogy így mi, röviden. akkor 3-ra dobok. Jó. 1, 2, 3. Ellopták az oroszok a tankot.